Sziasztok! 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 Hangom. Sziasztok, jó estét mindenkinek, nem volt hangom, most szólt Balázs, köszönöm neki. Hát a ma este témája az a vallás, és itt van velünk Józsi Szabolcs, és akkor én Csibu, mi hárman fogunk most erről beszélgetni. Mennyire érzitek ezt a vallás témát tabunak? Inkább nem tabu, hanem nem divat. Nem? Mert a különböző izmusok átvették a vallásnak a helyét. Hát figyeljetek, én azt gondolom, hogy akkor, amikor éppen a világban valamilyen oknál fogva nem divat a tolerancia, akkor nem divat erről beszélni sem. És ugye mi is, vagy hát legalábbis Csibu, bár nem tudom, hogy ezt hallottátok éppen, de egy kvázi egy szabódással kezdte, hogy senkit nem akarunk megtéríteni, letéríteni, kitéríteni, eltéríteni. Ez is mutatja azt, hogy igen, kényes a téma, de szerintem kell róla beszélni, meg bátran kell róla beszélni, mert én azt gondolom a vallásokról, hogy nagy részt nagyon hasznos tud lenni, és nagy részt nagyon ártalmas tud lenni, attól függően, hogy kinek a kezébe kerül. Úgymond, de ne rohanjunk ennyire előre azért ezzel a dologgal. Közben kérdezik, hogy Zoli nincs. Zoli nem tudott ma jönni, és nagyon sajnálta, mert nagyon szeretett volna ebben a műsorban lenni, de már hetek óta túlódott ez az off-topic adás, úgyhogy most innen is hát sajnáljuk, hogy Zoli nincs itt. De írjátok meg ti is a véleményeteket majd adás közben, és ami olyan kérdés vagy vélemény, azt természetesen beolvassuk, ahogy szoktuk, és ne felejtkezzünk el arról, hogy ez egy olyan off-topic adás, aminek mindig is az a lényege, hogy beszélgessünk kicsit, megismerjétek minket is egy kicsit közelebbről, és valami olyan témát hozzunk nektek, ami lehet érdekes, vagy lehetnek olyan aspektusok, amikre még nem gondoltunk. Egyébként szerintem azért is nehéz erről beszélni, mert bár kicsit furcsán hangozhat, de szerintem kicsit olyanok ezek a vallásosdi, meg a hit kérdése, mint az ilyen MLM piramis játékrendszerek, nem? Nem érzitek így hasonlónak? Tehát, hogy jönnek a Jehova tanúi, vagy más vallásokból származók, és akkor bekopogtatnak, leszújtanak az utcán, kezedbe nyomnak egy prospektust, és szeretnék azt, hogy leállj velük egy kicsit beszélgetni, és aztán átadni számodra azokat az alapvető kiinduló pontokat, amivel majd te szépen csatlakozol hozzájuk. Hát azért nem minden vallás ilyen, tehát azért nem mindenhova lehet úgymond csatlakozni, csak ezek a friss, inkább azt mondom, biznisz alapú vallások ezek, vagy nem tudom, vallásnak nevezzem-e őket, tehát ami főleg arra irányul, hogy egy közösséget építsenek, és most nem a Facebookra gondolok, azért régebben ennek sokkal fontosabb szerepe volt az emberiség fejlődésében, illetve hát nem biztos, hogy a fejlődésében, gondolok itt a népírtásokra, főleg az amerikai oldalon, hogy bizonyos vallások nevében büntettek azért, mert nem pont kereszténynek született valaki. Ezzel most nem a keresztényeket akarom degradálni, csak azért ez nem biztos, hogy jó irányba vitt el sokszor. Hát szerintem egyébként így én azt vettem észre, hogy így a vallásoknak, és majd szerintem Csibu el fogja mondani, hogy vallás, hit és egyház, azért ezeket a fogalmakat azért illik tisztáznunk egyébként, de amit akarok mondani, hogy én azt vettem észre, hogy ezeknek a különböző egyházaknak, inkább én ezt mondom, megvan így az életciklusuk. És azok az egyházak, amelyek most egy ilyen újaknak számítanak, és igyekeznek felépíteni a maguk tömegbázisát, nagyjából
nem nagyon csinálnak mást, mint annak idején, akár több ezer éve más vallásoknak a vezetői, avagy követői. Csak persze közben finomodtak nyilván a módszerek, tehát ugye pont amit említettetek, mondjuk az amerikai, dél-amerikai indiánoknak az erőszakos megtérítése, vagy akár Óceánia, stb. Ezeket is tudnám ide sorolni. Akkor ez volt a módszer, ma meg az, hogy adott esetben bekopogunk. Tehát én ezek között olyan nagyon nagy különbséget nem látok, illetve abban sem látok nagy különbséget a vallások között, hogy a vallások, illetve az egyházak, azok valamit ígérnek. És ezeket bizonyos emberek teljesülni látják, bizonyos emberek pedig nem. Előbbiekből lesznek a hívők, utóbbiakból nagy valószínűséggel nem. Én nagyon szerettem volna egy filmből kivágni egy jelenetet, csak aztán mégis nem került rá sor. Volt régen egy lengyel film, az volt a címe, hogy a Fáraó, nem tudom mennyire láttátok. Ebből egy jelenetet az Apokaliptóból is átvett a Mel Gibson. Pontosan azt a jelenetet, amikor Ramszesz, a fiatal fáraó szerette volna a papok uralmát megtörni Egyiptomban, és azt kérte, hogy nyissák ki neki a pénztárat, amiből gabonát tudott volna vásárolni a népnek, és a papságnak ugye nem volt hadserege, viszont volt tudása, és arra napra kérte a találkozót, amikor napfogyatkozás volt, és fölállt a főpap a szentély tetejére, és azt mondta, hogy fordítsd el, uram, a tekintetedet rólunk, hogyha úgy érzed, hogy nincs igazunk, persze napfogyatkozás, és utána a nép, a szerencsétlen, tudatlan nép, ami nem volt ugye ennek a tudásnak a birtokában, akkor egyértelműen a fáraó ellen fordult. Tehát én úgy gondolom, hogy sokszor ugye a vallást kihasználták a tudatlan emberekkel szemben, azért, hogy a hatalmukat, illetve a pozíciójukat megtartsák. Ez sajnos sokszor megismétlődött a történelemben, és nem is feltétlenül még a régi történelemben, hanem akár még a 20. században is. És már ebben a történetben is mennyire összefonódik megint a tudomány és a hit, vagy a hitvilágnak az esete, hogy az egyik mennyire szükségszerű a másikhoz, és közben meg kicsit olyan a tudomány és a hit kapcsolata számomra, mint a Tom és Jerry rajzfilm sorozat, ahol hogyha kivesszük bármelyiket az egyenletből, akkor már nem lesz izgalmas, nem lesz érdekes, de tudjuk, hogy az egyik soha nem kapja el a másikat, és folyton üldözni fogják egymást. Tehát, hogy valahogy ugyanezt érzem a tudomány és hitnek ezzel a folyamatos harcával, amit sokszor csak mesterkéltnek érzek egyébként. Nem tudom, azért tudjátok, hogy például Einstein is hívő volt. Persze. Én úgy tudom, hogy nem volt hívő. Tehát ezt csak utólag próbálják nagyon ráaggatni. Meg igen, és akkor most elérkezünk egy olyan ponthoz, ami lényeges, ugye, hogy mikor mondjuk azt valakire, vagy akár magunkra, hogy hívők vagyunk. Tehát, hogy mi kell ahhoz, mert hogy akkor Einstein kapcsán elmondom, hogy ott mi is a szituáció. Pont nemrég olvastam erről, azért tudom ennyire jól. Einstein azt állítottam, mert nagyon-nagyon sokszor kérdezték, hogy mit gondol erről, hogyha már ennyire ismeri az univerzumot, és ennyire sok okosságot ismer, akkor nagyon-nagyon ki akarták volna belőle húzni azt, hogy hát akkor van egy teremtő. És hogyha van teremtő, akkor kvázi Einstein, minthogyha egy ilyen engedélyt adna az egyházak működésére, tehát nagyon szerették volna ezt kihúzni belőle, és a sokszoradik ilyen kérdésre, bocsánat, hogyha ilyen fura szavakat használok, elég fáradt vagyok, a sokadik ilyen kérdésre úgy válaszolt, hogy annyira összetett rendszer az, amiben élünk, hogy valamilyen jellegű alkotói tevékenységnek kell benne lennie, és ő ebben a tevékenységben hisz, de fogalma nincs arról igazából, hogy ez az alkotói tevékenység kitől, mitől, hogyan, mikor ered. Tehát, hogyha ennyire távolról nézzük, akkor igen, ő hisz abban, hogy ez egy nem a véletlennek a teljes mértékű születése, de többet ő sem tud erről, de hisz abban, hogy ez nem véletlenek találkozása. Na most, hogyha ennyitől már valaki hívő lesz-e, vagy nem, az meg megint egy másik kérdés. Hát igen, nekem ezzel kapcsolatban az jut eszembe, elnézést, vagy nem jut eszembe sajnos a neve, és most valamiért nem tudom megkeresni,
hogy hívták a nemrégiben elhunyt tudóst, aki a... Igen, őt kérdezték arról, hogy hát, hogy így a hit kérdéséről szintén, ugye hát ő köztudomásulag mindig is a tudománynak élt, és hát ő azt mondta, hogy hát képzeljük azt el, hogy ugye az ősrobbanás időpontja, és hogy az ősrobbanás előtt, az ősrobbanással jött létre a tér és az idő. Ezt nagyjából ebben megegyeznek a tudósok. Na most, hogyha azelőtt nem volt semmi, mert nem volt tér és idő, tehát a mi fogalmaink szerint nem volt semmi. Ha nem volt tér és idő, akkor és semmi nem volt, akkor mi válthatta ki vajon azt, hogy legyen egy ősrobbanás? Tehát, hogy ugye az emberi gondolkodás szerint ok és okozat az szigorú elv szerint követi egymást. Most az ősrobbanásnak láthatóan nem tudjuk megmondani az okát, illetve azt tudjuk mondani, hogy nem volt semmi különleges oka. Itt, és akkor ő mondta azt, hogy itt ő akár mondhatná azt, és mondja is, hogy igen, valójában a teremtés az valahol itt keresendő egyébként, és hogyha ha már itt tartunk, hogy teremtés, ugye a teremtés ugye és a teremtés mitosz az minden vallásban szerepel, és minden vallásban, illetve majdnem minden vallásban teljesen hasonlóképpen írják le a történteket. Nyilván az évszázadok, évezredek során az adott kulturális közeg ezt valahogy formálta, és nyilván az adott kultúrába illeszthetően adott esetben más szavakat, más képeket, más hasonlatokat használ, de valójában nekem valami ilyesmi sor jutott eszembe, és hogyha ezt így rosszul mondom, akkor kövezzetek meg, ugye, hogy kezdetben vala az ég és a föld. És hogy ugye ezt itt nem töltöttek ki semmi, és így nem... Gyakorlatilag, ami itt le van írva, az ősrobbanás előtti időket írja le akár. Ettől függetlenül, tehát, hogy én van egy rendező erő. Ugyanakkor van bennem egy ilyen tyúk és a tojás jellegű kérdés, hogy vajon létezik tőlünk független ilyen rendező erő, avagy a rendező erő mi magunk vagyunk, ergo nem mi belőlünk, a mi teremtő erőnkből származik maga az Isten fogalom, a vallás, és egyéb kérdések. Na most, hogyha egyébként a Stephen Hawkingnak a teóriáját veszük alapul, akkor nem, hiszen az ősrobbanáskor nyilvánvalóan nem voltunk sehol, illetve hát ott voltunk természetesen, hisz az atomjaink, a sejtjeink valójában oda vezethetők vissza, de nyilvánvalóan nem rendelkeztünk se egyéni, se közösségi tudattal. Hát ebben a beszélgetésben hangozhatott el, ha jól emlékszem, az, hogy a vallás a tudomány által meg nem válaszolt kérdések összessége. Igen, tehát... igen, csak nem szabad elintézni azzal, hogy amire nem tudjuk a választ, azt arra azt mondjuk, hogy ja, mert Isten úgy akarta. Azért ettől cizelláltabb a kérdés. Igen, igen. Kim? A maga keresztje.
Igen, már megint nem hallottak a többiek, bocsánat. Szóval azt kezdtem el itt fejtegetni, hogy szerintem eléggé probléma az a keresztény vallásban és más vallásban is, ahol vannak ilyen jellegű dokumentumok, hogy azt mondják, hogy azért fogadjuk el a Bibliában leírt dolgokat, mert a Biblia az leírja, hogy ami a Bibliában van, az az abszolút igaz és a jó. A főnöknek mindig igaza van. Igen, igen. Második számú szomály. És ezt a tudomány is képes így kezelni, hogy felállít teóriákat, és addig csűrjük, csavarjuk, keressük, amíg nem találunk valami olyasmit, ami igazolja azt a fajta állítást, amit akkor is ott tettünk. Itt azért van egy jelentős különbség szerintem tudomány és vallás között. Ugye az többször volt már a tudománytörténetben, többször előfordul, és hogyha én jól emlékszem, pont most néztem valamilyen dokumentumfilmet, ahol arról volt szó, hogy most az atomnál kisebb, vagy bocsánat, az elektron, tehát az atomot alkotó elektron, proton, neutronnál kisebb alkotó elemeket, nek a létét ezt már megjósolták, sőt, hogyha jól emlékszem, pont egyébként valamikor az 50-es évek elején egy magyar tudós volt az, aki egyébként ezt így megjósolta, hogy ez így létezik, mert papíron ez kijött. És a tudomány azt csinálja ilyenkor, és egyébként arra nem olyan régen derült fel, hogy tényleg ez így van, hogy elkezd kísérletezni, hogy ez tényleg lehetséges. Tényleg így van, avagy nem. A vallás esetében vannak állítások, amelyeknek nem nincsenek ilyen próbái, ha csak nem, és ezzel kapcsolatban majd lesz egy történetem, ha csak nem egyéni szinten a hívő ember az meg nem él egy valamilyen esetet, ami egy bizonyítékú szolgál neki. Ugyanis a tudomány az leginkább azért a matériáról szól. Ugye? Tehát azért, bár nyilván vannak társadalomtudományok és egyéb dolgok, míg azért a hit, és szerintem a tudományt és a hitet nagyon erősen elválasztja azt, hogy hinni valamiben, és elhinni valamit, ugye magyar nyelv az nagyon szép, ez nagyon élesen elkülönül, hinni valamiben az azt jelenti számomra, hogy ha nem is kritikát tanul, de feltétlenül elfogadok valamit. Elhinni valamit az azt jelenti, hogy jó, hát persze elhiszem, hiszen nincsen ellenkező irányú bizonyíték, vagy nem kerül semmibe, hogy elhiggyem, ugye. És nekem van egy nagyon jó barátom, aki egyébként egy közepes méretű autóipari beszállító cégnek a tulajdonosa, és neki vele történt meg az, ő az Egyesült Államokban élt sokáig, majd hazaköltözött, azért ennek már ilyen 10 éve, és itt indított el ezt a vállalkozását gyakorlatilag egy garázsból, de ez mellékes szál, és ő ott egy ilyen meglehetősen ilyen valamilyen puritán keresztény közösségbe gyakorolta ő a hitét, hogy azt nem mondjam, és hazajött a feleségével, akivel már kint is együtt éltek, és hát teltek múltak az évek, és hát nem akart nekik gyerekük születni, és amikor megszületett a gyerekük, akkor egy ilyen meglehetősen érdekes nevet kapott, azt a nevet kapta, hogy ajándék. És kérdeztem tőle, hogy de hát ez miért ez, tehát értem, meg nagyon szép, csak hogy így miért. És azt mondta, hogy ő nagyon sokat vívódott azzal, hogy ő vajon a hitével, hogy őt vajon, ő vajon tényleg hisz, őt vajon tényleg segíti a Jóisten, ő tényleg támogatást nyer akkor, hogyha ő hisz, és nyilván a Biblia előírásai szerint cselekszik. És az volt a helyzet, hogy hát elmentek orvostól orvosig, és akkor csak nem akart sikerülni a dolog. Majd egyszer azt mondta, hogy egy éjszaka álmodott, és azt álmodta, hogy neki föl kell ébrednie. Most
innentől kezdve a sztorit mindenki értékelje úgy, ahogy akarja, és valóban felébredt, erre egyébként az volt a bizonyíték, hogy felébredt, és tejet ivott a hűtőből, és reggel megbizonyosodott róla, hogy egyébként tényleg a tej, az üres teljes doboz le volt téve a konyha asztalra, és ahogy így felébredt, akkor azon gondolkodott, és így gyakorlatilag ő így fogalmazott, elkezdett beszélni a Jóistennel, és megkérdezte tőle, hogy mit kell még tennem, amiben hibázok, hogy miért nem lehet nekem gyerekem, és hogy lehetne ezt valahogy mégis. És azt mondta, hogy semmi más nem hallott vissza, azt mondta, hogy türelem. Neki ez abban a pillanatban elég volt, még úgy is, hogy még ekkor is kételkedett, hogy persze türelem, hát köszönöm szépen, a feleségemnek telik az idő. És hát 2 hónap múlva kiderült, hogy csak annyit kellett várni, mert akkor már az ultrahangon látszódott, hogy mi a helyzet. És én azt mondom erre, hogy itt ebben az esetben, most teljesen mindegy, hogy értékelem én azt, hogy ez tényleg egy isteni beavatkozás volt, hogy azt nem mondjam, vagy csak az ő képzeletében létezett. De minden esetre a hit, az ő hite hozzásegítette ahhoz, hogy azt az időszakot túlélje, túlvészelje, és nyugodt legyen, és ha azt nem mondom, hogy ez hatott az ő és a feleségének a férfi és női hormonjaira, ez teljesen mindegy. Az eredmény ott van, egy kis ajándék tényleg. És egyébként ezzel kapcsolatban is szerintem egy nagyon fontos dolog az, hogy ahhoz, hogy valaki, szerintem, ahhoz, hogy valaki azt mondja, hogy ő hisz, és hogy van neki valamilyen jellegű hite, ahhoz elengedhetetlen ez a fajta személyes tapasztalat, tapasztalás, észlelés, érzékelés, amikor te személyesen élsz át valami olyan dolgot, amire nem tudsz logikus, tudománnyal megfogalmazható alátámasztást adni. És ez most lehet bármi, tehát a hit, most nem arról beszélgetünk, nem Isten személyéről beszélgetünk, lehet más hiedelemvilágban egy szellem, vagy mit tudom én, valami olyan, amit nem látunk, angyal, vagy tehát bármi lehet, vagy szent lélek, szent szellem, ki hogy hívja, meg ki mire gondol, de hogy valami olyasmit történik az ember életében, amikor ő átértékeli azt, ami addig volt, és valami teljesen új meglátással kezeli a saját életét és a saját dolgait. Szerintem ennélkül nem tud kialakulni az a nemes szó, hogy hit valamiben vagy valamivel kapcsolatban. Nektek egyébként először Józsit kérdezem, van-e ilyen jellegű hitetek valamiben? Lehet ez bármi, tehát tényleg maga a hit, az ugye Biblia szerint, a Bibliában úgy van megfogalmazva, és nekem ez a megfogalmazás eléggé tetszik, hogy a nem látott dolgoknak a reménysége, a nem látott dolgokban való remény az, amit hitnek nevezünk. Ott benne abszolút van. Én teljesen idealista vagyok amúgy is. Tehát én hiszek, talán nem a klasszikus értelemben vett Istenben hiszek, hanem mint ahogy az univerzumban is úgy gondolom, el tudjuk azt talán közösen fogadni, hogy van egy meghatározó elv, ami egyben tartja ezt az egészet. Tehát ami akár megszabhatja a bolygók mozgását, vagy magának az univerzumnak a törvényei, Ha ez létezik, akkor ez lehet talán az a úgymond, amit Szent Szellemnek hívnak nagyon sok vallásban, ami az Úr meghatározó ereje lehet. Tehát, hogy én abszolút hiszek benne. Volt is, tehát ez az úgymond bevonzás dolog, ez nálunk is működött. Az idősebbik fiam és a kisebbik fiam és a lányom között 5 év különbség van. Hát nekünk is sokat kellett várni, és egyszer egy változás következtében egymás után érkeztek a gyermekek, pedig egy szemléletváltás következett ott be. Így visszatérve, talán ugye a Hawkingra kicsit talán csapongunk, de biztos hallottátok ezt a Drake formulát, vagy pontosan mi is az, ami meghatározza azt, hogy megpróbálja törvényekbe foglalni azt, hogy
mennyi lakható bolygó van az univerzumban. Most mit tudom én, igen. 10-26, csak mondok egy számot, 10-23. Csillagot számolnak, és ezen belül átlagosan 10-14-nek vannak bolygói, és azon belül is, mit tudom én, a lakhatósági zóna, ami ugye meg van szabva, és kijött egy szám, hogy körülbelül a mi galaxisunkban, ha nagyot tévedek, akkor is mindegy, mondjuk 5000 olyan exobolygó van, ahol lehetséges az élet. Tehát így, ha így törvényekre le lehet bontani az univerzumot, akkor abszolút hiszek Istenben. Ezt a szakálos, mit tudom én, megjelentett középkori, vagy még ókori dologban, tehát úgy abban a formában nem hiszek. Hát egyébként tényleg nagyon jó az a definíció, hogy azt mondjam, amit Csibu mondott, mert én pont azzal akartam kezdeni, és mondani azt, hogy mibe különbözik az, és tőletek kérdem, mert én elgondolkodtam ezen, hogy azért van egyfajta, hogy lehet, roljatok meg, hogyha túlságosan, hogy is mondjam, szélsőségesen fogalmazok, de például a csapatainkkal szemben van egy hit. Tehát, hogy hiszünk a csapatunkban. Az, hogy most ez rajongás, vagy hit, vagy szimpátia, ez most így nehéz lenne egy 2 órába erről gyakorlatilag beszélni, de az a lényeg, hogy én azt látom, hogy az alapvető különbség egy vallásos, vagy egy vallással kapcsolatos hit és a mi csapataink közöttiben az, hogy a mi csapatunk az egy létező materiális valami. Ott azok önmagukban megszemélyesítettek. Míg egy kicsit tovább vihetem ezt a gondolatodat? Persze, természetesen. Nem is feltétlen a csapatok kapcsán, hanem az életünknek szerintem nagyon-nagyon sok olyan szegmense van, ahol elengedhetetlen a hit. Gondoljatok csak a párkapcsolataitokra, hogy hogyan éltetek benne, vagy hogyan élitek meg. De mondok egy másikat, ami szerintem megint csak egy érdekes eleme a tudomány versus hit kapcsolatának, az pedig pont az orvostudomány. Hogy én oda megyek a házi orvoshoz, vagy a specialistához, és a specialista azt mondta, hogy csinálj meg 3x4, mit tudom én, felülés reggel, aztán délután 3:05 vegyél be minden nap ebből a pirulából 2, este meg gyere vissza egy kontrollra, ahol vért veszünk tőled. És ahhoz, hogy ez működjön, tehát hogy nem is az, hogy ahhoz, hogy működjön, de hogy hiszel benne, mert azt mondta egy specialista, hogy ezt kell csinálnod. És hogyha meg akarsz gyógyulni, akkor ezt fogod csinálni, és nem értették több száz évvel ezelőtt, hogy miért kell gyümölcsöt enni, meg vinni magunkkal az útra, mert hogy az most attól miért leszek jobban, vagy kevésbé jobban. Aztán igen. Utána ugye bebizonyosodott, hogy a C-vitamin hatása. És nagyon jól tudjuk, hogy mennyire sok olyan gyógyszer van, ami igazából nem is gyógyszer, most nem is feltétlenül a homeopátiás szerekre gondolok, hanem a placebóra. Igen, hát figyeljetek, az azért így, nekem ezzel kapcsolatban van egy történetem, szegény megboldogult nagyapám, hát már közel a 90-hez, mint később kiderült, valójában semmilyen szervi baja nem volt, hanem egyszerűen így, hogy is mondjam, az nem jó kifejezés, hogy eldobta magától az életet, hanem lezárta. És abban a pillanatban, hogy ő már nem akarta azt, ami volt, most ez mindegy, tényleg nem volt beteg, akkor onnantól kezdve ez bekövetkezett is, ráadásul úgy, hogy velem mindenféleképpen akart találkozni, akkor is már messzaladtunk egymástól, stb. De addig, amíg én meg nem látogattam, addig mindenképpen kitartott, és ezt nekem elmondta, hogy ez bizony, fiam, ez így van, és abban a pillanatban elengedte a dolgot, nagyjából ahogy a szobájából kiléptem a kórházban, gyakorlatilag abban a pillanatban beállt a halál, és ezzel kapcsolatban csak annyit akarok mondani, hogy például súlyos betegségeknél, egyebeknél, ilyen helyzetekben az, hogy mennyire hiszünk abban, hogy mi
képesek vagyunk meggyógyulni, hogy hatnak a gyógyszerek, hogy jó gyógymódot alkalmaznak, ez nagyon befolyásolja a gyógyulás esélyeit. De visszatérve az eredeti kérdésre, és bocs, hogy tényleg így csapogunk össze-vissza, nálunk ez, vagy nálam ez úgy néz ki, hogy egyébként a családban így nagyapáim és nagyanyáimtól, szüleimen keresztül a mai napig, hát gyakorlatilag így öt felekezet képviselteti magát, és van egy ilyen hallgatólagos, vagy nem is annyira hallgatólagos megállapodás, hogy hát vallásbeli kérdésekről nem vitázunk, viszont elmondjuk a vallásbeli kérdésekről alkotott véleményünket, amit nem ér challenge-elni. És kész. És ez így jól működik, szerintem. Én viszont arra az álláspontra helyezkedtem egyébként ebbe a meglehetősen vegyes társaságban, hogy én egyébként tényleg lehetnék elég sok felekezetnek elkötelezett tagja, de egyik sem leszek méghozzá azért, mert azt látom, hogy ezeknél a felekezeteknél nyilván itt azért egy istenhitekről van szó, és nem egy kínai univerzizmusról, vagy buddhizmusról, egyebekről, hanem hogy én ezekben egyetlen egy közös dolgot látok, és felesleges lenne ezért az egyik mellett elköteleződni, mert egyébként a többi is pont ugyanabba az irányba mutat számomra, és ráadásul ebből az lett, hogy én egy ideig a buddhizmusnak egy-két dolgát így gyakoroltam, és méghozzá az volt az indítatása ennek, hogy ez az egyedüli olyan vallás talán, de aztán cáfoljatok meg, ha nem így van, amelyiknek nincsen kifejezett egyháza, nincsenek kifejezett írott, leírott szabályai, különösebben törvényei, bibliájuk, viszont mégis egy elég egységes vallásnak tekintető, hát hiszen meg lehet különböztetni a többitől, és az egyén tökéletességére, vagy tökéletesedésére, egyébként az a távol-keleti vallásokra általában jellemző, arra próbál meg koncentrálni. De a lényeg, hogy én mélységesen tisztelem azokat, akik vallásosnak, hívőnek tekintik magukat, és időnként én tényleg nagyon sajnálom is azt, hogy nincs meg bennem ez a fajta elköteleződés valamely irányban, és egyébként az életem más területein is visszaköszön, lásd feleségek száma. Tehát, hogy ez biztos, hogy azért ebben például egy rossz hatás, ez nem feltétlenül kellene, vagy kellett volna ennek így lennie, és ehhez például egy hit, ez hozzásegíthetett volna, hogy ez ne így zajlódjon le, ahogy ez így megtörtént. A buddhizmus, én úgy tudom, hogy igazán mai szóval élve divatosan csak egy életstílus. Hát divatos, nagyon nem takarja be ezt az egész fogalmat, de úgy, hogy egy életérzés, aminek ugye vannak íratlan szabályai, olyan erkölcsi szabályai, amit az emberiség egészét meghatározta, a szeretet, az elfogadás és a többi. Így a hitre, még elnézés, hogyha... Ehhez a buddhizmushoz csak egy nagyon-nagyon rövid gondolat. Létezik egyház, tehát Magyarországon is az 50-es évek óta hivatalos egyházként funkcionál, tehát van egyház, vannak írott dolgai ugyanúgy, mint bármely más egyháznak, de ahogy Józs is mondja, sokkal inkább... Nem azt szót akarom használni, hogy ezoterikus, inkább azt inkább azért használják rá sokan, mert hogy távol-keleti, és akkor az olyan ezoterikus, de nem azt az egzotikusra gondolják sokan, és összekeverik a szavakat, hanem
hanem az a fajta spiritualizmus, ami saját magunkból, vagy saját magunk felől fakad, nem pedig egy külső forrásból, ugye a nagyon sok más egyház, illetve vallás van, amely pedig az isteni forrásból, vagy a Szentlélek forrásából fakasztja azt a fajta dolgot, amit ő igazából keres, és akkor visszadom Józsinak a szót. Folytatnám a Szabinak a gondolatmenetét a csapatainkkal kapcsolatban, csak két mondatban, hogy én ugye, mint mondtam, elég komolyan idealista vagyok, és amikor sokszor negatívan nyilvánulok meg a jelenkori csapatomról, az azért van, mert nem azt az ideát testesíti meg, amit én elképzeltem. Nem azokat az alap, úgy mondom, még ki sem mondott, le sem fektetett szabályokat, amit az ember elvár. És most majd gondoljon bele, tehát nekem vannak olyan erkölcsi, hogy mondjam, szabályaim, amiben nagyon sok minden nem fér bele. És ez az, amit hiányolok jelen pillanatban, mert azért morális hiátus, mindig ezt a szót szoktad használni, Szabi. A másik dolog a hit. A hit abban, hogy ugye elfogy az élet energiája valakinek. Nemrég jártam Erdélyben, és az utolsó három úzvölgyi veterán él még jelen pillanatban, és az egyikkel tudtam beszélgetni, aki 95 éves Kovács Aladárnak hívek, egy videót is fogok majd róla kirakni, és ő 95 évesen azt mondta, hogy ma eljött utoljára ebbe a temetőbe, mert azt gondolta, hogy még egyszer akar magyar zászlót látni. Ugyanazon a helyen, ahol a közel 70 vagy 80 vele együtt bevonult falujából bevonult ember meghalt, körülbelül egy ilyen 15 perc alatt. És azt mondta, hogy jövőre már nem fog eljönni, mert ő is és a felesége is az utolsó energiáikat élik föl. Tehát ő most szépen utoljára megborotválkozott, megkérte az unokáját, hogy hozza ki kocsival, és azt mondta, hogy lehet, hogy már jövő héten, lehet, hogy már utána nem fog élni, de ezért a napért megérte az a 95 év, vagy az a 75 év, vagy 70 év várakozás, amit annál a szörnyű nap és e között eltelt. Úgyhogy tovább megyek, mondok még egy ilyen sztorit. Nem tudom pontosan, az Osztrák-Magyar Monarchia hadseregében szolgált a leghosszabb ideig egy lovas katona. Nem tudom, ismeritek-e a történetet. Most azt hiszem, hogy a Ferenc József szólította meg, amikor meglátta, hogy milyen öreg, és megkérdezte, hogy mi jött a szolgál, és azt mondta, hogy 75 éve. És amikor azt mondták, hogy érdemei elismerése mellett leszerelik, akkor egy héten belül meghalt. Hát igen, egyébként például a nagyon hosszú párkapcsolatban élő öregekre is jellemző az, hogy 50-60 év házasság után, ha egyikük távozik, akkor sajnos követi a másikuk. Ez is egy ilyen hasonló kérdés. És még egyébként a klubokhoz akarom én ezt mondani, és hogyha ez most nagyon erős ez a hasonlat, akkor legyen az, de én most azt látom például, hogy ugye annak idején a reformáció. Ugye miért indult el? Azért, mert azok, akik a reformációban hittek, illetve akik elindították, azt gondolták, hogy többé a katolikus egyház nem képviseli azt, amit egyébként ők gondolnak kereszténységről és vallásról. Most, ha ez egyébként tényleg nagyon erős hasonlat, de ez egyébként a Józsinak a mondását erősíti, hogy ő is pillanatnyilag azt látja, hogy ez ma nem. És nyilván ő nem gondolkodik azon, hogy elszakad, és egy ferencvárosi sportklubot fog alakítani, most tényleg nagyon hülyeségeket beszéle, de az analógiát érzékeltetve, ez egy hasonló dolog, és hogyha belegondolunk abba, hogy egyébként a különböző keresztény a vallás, vagy a keresztény felekezetek mikor kezdtek el egymással érdemben tárgyalni, és mikor ültek le egymással aztán, ugye az azért nem egy nagyon régi találmány, és az nem olyan nagyon régóta van. Ugye? És hát ez egy, és persze egy nagyon fontos dolog.
Érdekes, elnézést, Csibi, bocsánat, hogyha nem tudok jelezni most, ugye nem olyan a setupom, hogy minden vallásnak, vagy minden ilyen kiforrott egyháznak a későbbiekben akadt egy reformere. Ugye az izraelitáknál ugye felbukkant egyszer csak Jézus, és úgy gondolta, hogy ezeknek az embereknek itt a templomkertben semmi helyük nincsen, hiszen amikor kikergette a kufárokat. Tehát ugyanúgy, amikor a kereszténységet is megpróbálták megreformálni, illetve több részre szakadt, és most már azok is tovább szakadtak. Tehát ezek a modern kori egyházak, akár még itt a hídgyülekezetre is gondolok, vagy Amerikában erre a számtalan különböző kis, nem is tudom, hogy egyháznak nevezzem-e őket, csak biblia közösségnek. Tehát valahol mindegyik egy kicsit olyan, mint az állatform, mint akkor fölírják a három vagy négy alapszabályt, és akkor hát azért mégse ez, vagy mégse az, akkor kis külön alapszabályokat hozunk. Úgy gondolom, hogy nem tudunk tökéleteset, mi emberek nem tudunk tökéletes vallást alkotni, hanem mindig megpróbáljuk azokat javítani. Lehet, hogy ez egy spirituális fejlődési folyamat, csak ennek nagyon sokan megisszák addig a levét. Az egyébként, amire te gondolsz, vagy amire gondoltok, hogy ugye nem olyan régi az, hogy az egyházak valamilyen jellegű kapcsolatban legyenek egymással, amire te gondoltok, az az ökumenizmus. Ugye igen, ez igen, az, igen. Ami arra igyekszik, hogy minél több egyházat ismét összekapcsoljon, ami egy valláson belül működik. Nyilván ezeknek is megvannak a háttérokai. Ugye az volt a fő kérdés, erre válaszolok, aztán pedig reagálok pár kommentre, majd lesz egy bejátszásunk. Szóval az volt az eredeti kérdés, hogy mi az, ami számotokra, és nyugodtan írjátok meg addig kommentbe ti is, nézők, hogy mi az, amiben ti hisztek, ami a ti saját hitetek. Én nekem az a hitem, hogy van egy teremtőnk, van egy alkotónk, ha úgy tetszik, akkor nevezzük Istennek, szóval én hiszek Istenben. Ez az egyik fontos dolog az én életemben. Nagyon sok minden történt velem olyan, ami miatt én ezt maradéktalanul 100%-osan kijelentem, hogy az én szubjektív személyem úgy ítéli meg, hogy létezik Isten, hogy létezik egyfajta külső akarat, vagy külső alkotó, külső teremtő. A másik pedig az mindenképpen Jézusnak az élete és feltámadása. A feltámadása pedig egyszerűen azért, mert a Bibliának vannak számomra olyan szakaszai, olyan részei, olyan dolgai, amikkel nem feltétlenül tudok maximálisan azonosulni, viszont azok az evangéliumok, amikben Jézus gyakorlatilag elmondja, leírják a tanítványok azt, hogy mit tesz, hogyan beszél, hogyan cselekszik, az mind olyan dolog, amit én nem tudok elképzelni, hogy nem egy olyan személytől születik, akit érdemes követni. És hogyha én azt gondolom arról a tanításáról, hogy az igaz, akkor szerintem abból következik az, hogy ő neki egyszerűen ténylegesen valamiféle isteni jellegű személynek kellett lennie, akkor pedig igaz a feltámadása is. Egyébként azt érdemes tudni, ugye, hogy Jézus személyével szinte minden vallásban találkozunk, tehát más-más fokozaton, más-más módban, de mindenhol jelen van, és Jézus egy történelmi személy volt. Tehát azt szerintem nem lehet vitatni történelmileg, hogy Jézus létezette. Az egyetlen kérdés az, hogy vajon Jézus tényleg csak egy tanítómester volt, vagy egy apostol, ahogy a egy-két keleti vallást tartja, vagy ténylegesen feltámadt-e. Én mondom, nekem az a személyes meggyőződésem, hogy Jézus feltámadt, és nagyon nagy öröm, és megnyugvás, amikor az evangéliumokat olvasom. Akkor viszont van egy kérdésem, és amit már említettünk, hogy akkor a hited az egyház, bármelyik is legyen, az, amelyik hozzád legközelebb áll, bár debreceniként azért van tippem, értelemszerűen, illetve a te belső, a belső hited, hogy ezek hogy viszonyulnak egymáshoz. Attól, hogy
Te jársz templomban? Nem jársz. Ha nem jársz, akkor miért? Ha jársz, akkor miért jársz? És hogy ezeknek milyen a viszonya nálad? Hát nyilván ez nem egy általános érvényű egyetemes igazság, hanem hogy érdekel, hogy ez nálad hogy áll össze. Ez egy nagyon érdekes kérdés, és igazából az élettörténetemhez hozzátartozna. Tehát, hogyha valakivel leülnénk akár sörözni, akár csak úgy beszélgetni, és 6 órán keresztül hallgatna, akkor is csak egy kicsi szeletét tudnám elmondani annak, ami engem ért az életem során, és amilyen kapcsolatba kerültem közben Istennel. Azt lehet jó tudni, hogy én nagyon közel álltam ahhoz például, hogy lelkész legyek. Én nagyon sokat gondolkoztam ezen. Sőt, én egyébként nem is tudom, hogy nevezzem, prédikátorként még istentiszteleteket is tartottam magyarországi kisegyházban. Tehát, hogy én rettentően erősen és ténylegesen a szó valódi értelmében megéltem a hitkapcsolatot Istennel. Aztán pedig, mivel egyik egyház sem tökéletes, minden egyháznak megvannak a maga kis problémái, így igazából egy kicsit eltávolodtam attól az egyháztól, ahova jártam, így jelenleg már kevésbé tartom meg azokat a dolgokat, amiket korábban meg minden hajam szálával ragaszkodtam hozzá. Meg nyilván azért az ember változik az is, hogy mit, hogyan ítél meg, mit mennyire tart fontosnak vagy fontosabbnak. Úgyhogy én nagyon röviden így ezzel válaszolnék. Tehát a hitem az megmaradt, az erősen megmaradt, az egyházakkal kapcsolatban viszont sokkal több kételj merült fel bennem. És akkor egyébként itt ragadnám meg az alkalmat arra, amiről már fél órája, sőt, már 45 perce mondtuk, meg van egy bevezető videónk, amit még nem játszottunk be. Szóval arra, hogy ugye válasszuk már külön azt a hármat, mert én nagyon utálom, hogy összemossák nagyon sokan, nem ők tehetnek róla, hanem azok, akik nem tanították meg nekik. A hit az abszolút egyéni dolog, egyéni szubjektum, mindenki abban hisz, amiben ő gondolja, és hogyha van 7 milliárd ember, akkor lehet 7 milliárd különböző hitvallás is, sőt, még egy ember kapcsán az élete során lehet, hogy egyre több, mint ahogy macskából is egyre több van. Azok soha nem fognak elfogyni. Szerencsére. A játszás után majd én is elmondom. Jó. A másik nagyon fontos dolog az, hogy mit nevezünk vallásnak. A vallás az egy összefoglaló neve azoknak a tanoknak, hiteknek, hit dolgoknak, amikben valamennyire egyetértünk, amit mondhatok is például a buddhizmus, vagy kereszténység, vagy iszlám, hogyha már mostanában Magyarországon ez annyiszor elhangzik a tévében, és az még igazából inkább azt mondanám, hogy valamilyen társadalmat mutat be sokkal inkább, mint azt, hogy milyen hitrendszere van. Bár nyilván van egy hitrendszere is, de nem szervezett formában. Tehát az, hogy kereszténység, benne is van az, hogy kereszt, nagyjából azokat lehet megállapítani, hogy van egy Isten, de például kereszténységen belül is már önmagában ugye ez vezet az egyház szakadáshoz is, azt sem lehet egyértelműen kijelenteni, hogy most akkor van Szent Háromság, vagy nincs, van Szent Lélek, vagy nincs, most akkor Jézus az Isten, vagy az Istennek a fia, tehát hogy ilyen jellegű dolgokban sincs egyetértés kereszténységen belül. És ez ugyanígy érvényes az iszlámra, ugyanez érvényes a buddhizmusra és minden más vallásra. Tehát a vallás ez az ember tragédiája. A vallás az egy ilyen körülhatárolhatatlan fogalom végül is, nagyjából megmutatja ezt, egy halmaz. Az egyházaknak a halmaza, és az egyházak azok, mint például a katolikus egyház, református egyház, görögkatolikus egyház, Jehova tanúi, mormonok, és így tovább, vagy az iszlámban azok a bizonyos terroristákat nevelő kisegyházak, vagy éppen szektacsoportok, vagy éppen a normál egyházakhoz tartozóak. De rendkívül sok egyház van, nem véletlen, hogy Magyarországon nem is tudom, 8 éve, 6 éve bevezették azt, hogy az addigi 200, nem tudom hány egyházat leszűkítették 10-re, 12-re, 18-ra, és azok hivatalos egyházak csak Magyarországon. Nagyon-nagyon sok egyház van, és a többségük az egyébként keresztény valláshoz tartozik. És ezért nagyon lényeges az, hogy mit mondunk, azt, hogy egyházhoz tartozunk, azt, hogy van valamilyen vallásunk, mert lehetsz te keresztény,
de nem római katolikus, még akkor is, hogyha téged megkereszteltek gyerekként római katolikusnak. Te azt mondod, hogy te nem gyakorlod, azt se tudod, hogy éppen a katolikus miben más, mint a református, de attól kereszténynek vallod magad, mert egy keresztény társadalomban nősz fel. De azt is lehet, hogy azt mondod, hogy téged megkereszteltek római katolikusnak, ezért majd, amikor oda jutsz, te egy római katolikus esküvőt szeretnél magadnak, mert neked az az egyházad, akkor is, hogyha megéled a hitedet, vagy megéled az egyház dolgait, akár nem, és ugye a harmadik pont a hit. Tehát ezt a hármat jó nem összemosni, és azért jó, hogyha mindenki tisztában vele, hogy éppen hogy is áll ezek kapcsán. Akkor nézzük azt a videót, és utána, hogy én kifejtem a... Jó, még a... Figyelj csak, szerintem fejtsd ki most, utána megnézzük a videót, meg én még mindig válaszolnék egy-két kommentre. De én kíváncsi vagyok most jobban arra, hogy te mit mondanál. Én római katolikusként születtem. Ebben a hitben kereszteltek meg. Ugye nem akarok most egy kicsit nagyképűsködni, szerintem a három nagy világvallása nekem van a legnagyobb rálátásom. Az iszlámra, a judaizmusra és a kereszténységre közel-keleten éltem elég sokáig. Úgyhogy mindegyiket tudtam egy kicsit, nem is kicsit tanulmányozni, és mindegyikben megtaláltam a jót is, és a rosszat is. Hát én úgy érzem, hogy európai emberként tényleg a kereszténység áll hozzám a legközelebb. Viszont a Jézussal kapcsolatban nem az én hasonlatom, de egy kicsit talán idevágó lehet, hogyha létezik egy Isten, vagy egy meghatározó akarat, vagy nevezzük így, ezt a legfelsőbb dolgot, meg akarja magát mutatni az embereknek, akkor nem feltétlenül csodákat kell neki létrehoznia, hanem meg kell személyesítenie saját magát, mert így tudjuk megközelíteni, így tudjuk őt igazán megérteni, és ennek a kinyilatkozásnak a része lehetett mondjuk Jézus. Nem tőlem származik a dolog, de egyet tudok vele érteni. Én is ugye Jézus születésére, illetve életére elég sok bizonyíték van, tehát nem kell bizonygatni, hogy tényleg létező személy volt, és ugye az iszlámban is őt prófétának tartják, tehát abszolút elfogadják, csak az egyik lépcsőfok a tökéletességhez vezető úton, talán így tudnám megfogalmazni. Nagyon sok vallási beszélgetésem volt kint is, illetve itt a Jehova tanúival, akik ugye rendszeresen becsöngetnek, és azzal kezdik, hogy hát majd ott fogsz állni, ott fogunk állni a Sion hegyén 144 ezeren. És így rendszeresen el szoktam nekik mondani, hogy én voltam a Sion hegyén, hát ha ott 144 ezer ember elfér, akkor baromi szűkkel leszünk. És akkor így leszoktam építeni, nem bántom őket meg, hiszen tisztelem az ő hitét, vallását, csak elmondom, hogy azért fizikailag baromi nehéz elképzelni. Azt, aki volt a Sion hegyén, tudja, hogy a Gellért hegyén azért bőven kisebb. Tehát oda a 144 ezer ember, hagyjuk is ezt a dolgot. Mindenhol vannak. A rabbikat kérdeztem meg például arról, hogy ugye ne ölj. Amikor Mózes lejött a hegyről, a kőtábláival, és látta, hogy az ő népe a bálványokat, az úgynevezett bálványokat imádja, hogyan reagálta le ezt a dolgot? Nem tudom, tudjátok-e? Ketté nyílt alattuk, azt hiszem, a föld, és akik a bálványt imádták, azok az a lényeg, hogy megpurcantak. Meg a parancsára legyilkoltattak egy családot. Tehát a ne ölj. Tehát mindenhol meg lehet találni azt, hogy hoznak egy erkölcsi szabályt, és rögtön meg is szegik. Utána a kereszténység a szeretet nevében kiirtatott nagyon sok. Tehát így azért én ezeket én sem tartom magam felekezethez tartónak egyáltalán. Abszolút hiszek egy legfelsőbb akaratban, abban, azokban a dolgokban, amit már ugye a legtöbb vallásnak az alapjai megegyeznek, mindegyik a szeretetre, a megértésre, ahogy az előbb is elmondtam, és a pozitív és a jó dolgokra próbál meghatni, csak ugye másképpen minden nép a másképpen fogalmazta meg a saját szabályait, az ő korának, illetve szokásainak megfelelően. És ezért én nem tartom egyiket sem igazán magamhoz közelállónak, talán adom még egyszer a kereszténységet, de abszolút hiszek egy felsőbbrendű akaratban, ami megegyezik az én erkölcsi elvárásaim, illetve az ő erkölcsi elvárásaival velem szemben, mert talán így a helyes, hogy,
ha létezik. Furcsa, hogy őnek mondom, mert nem egy személyre gondolok, hanem egy tényleg egy, most nézzetek bolondnak, akár egy energiamezőnek, hiszen nem lehet, úgy gondolom, Isten nem lehet megtestesíteni, nem, mint a Jedikben elhangzott, ugye, hogy körülvesz, irányít és engedelmeskedik. És átjár. És átjár, igen. Tehát én lehet, hogy egy kicsit túl spirituálisan gondolkodom, de én így tudom, így, ezt tartom elképzelhetőnek, ha létezik ilyen, akkor az univerzum törvényeinek az összességét tartom az Istennek. Pont az, amiről beszélsz, az, ami szerintem nagyon sokakban, mert itt is írta valaki cseten, hogy ő hisz, de nem jár, és nagyon sokan vannak így, hogy ő hisz, és megvan a maga Istennel való kapcsolata, de mégsem csatlakozott egyházhoz, mert amint az egyházak elkezdenek szabályokat alkotni, akármennyire is tűnik az jónak és kedvesnek, egyszerűen óhatatlan az, hogy bele ne csúszanak saját maguk által ásott verembe. Egyébként például erre a ne ölj parancsra is nagyon sokszor hallottam azt, és én egyet is értek vele, csak ugye a bibliai alátámasztottsága az érdekes, hiszen ott csak annyi szerepel, hogy ne ölj, hogy ez igazából nem csak arra vonatkozna, hogy ne gyilkold meg, ne vedd el az életét, hanem ugye van lelki értelemben vett halálokozás is, vagy gyilkosság is. Ugye most Amerikában nagyon divat ez ellen tüntetni, ez a bully, a valami ilyen bullying, vagy hogy is van ott írva, amikor a sok kisgyerek valakit kipécéz, és akkor azt úgy, mi úgy mondtuk annak idején, kiközösít meg, hogy így csúfolja, vagy megdobálja, akár megismeri, és hogy ez is lehet egyfajta ölés egyébként a bibliai alapokon nyugvó, hogy ott a lelkét megölöd az illetőnek azzal, hogy nem éppen szeretetteljesen viselkedsz vele. Szóval sok ilyen jellegű dolog van. Egy még valami. A Bibliával, illetve a Tórával kapcsolatban, hogy azért kihatározta meg, hogy mi került bele abba a Bibliába, hiszen nagyon sok apokrif iratról is tudunk. Hát hogy most kihatározta meg, hogy mi számít szentnek, és mi nem. Ugye tudjuk, hogy a zsinatok határozták. Igen. Tehát, hogy pontosan a papság határozta meg, de ezeknek az összességének az ismeretében lehetne talán pontosabb képünk. És még izgalmasabb az a kérdés, még hogyha tételezzük fel, hogy rendben is van, és Istentől vagy proféták által származott művekről van szó abszolút-e, full mértékben és tökéletes munkát végeztek, akkor is sokszoros fordítás, sokszoros félreértelmezhetőség, nem megfelelő szórend, átfordított szépen, és mégis félreérthető, és ne haragudjon meg egyik egyház se, egyik lelkész, pap, gyülekezetvezető, senki, de nagyon sokszor, nagyon-nagyon sok felekezetben megfordultam egyébként, mindenhol azt vettem észre, hogy mindenki azt a biblia szöveget veszi elő, ami a saját igazát mutatja, és mindenki úgy magyarázza a biblia szövegeket, hogy neki legyen belőle igaza is. És... Hát, igen, hát egyébként itt van az, hogy az Új Testamentum, Új Testamentum közötti különbség adott esetben, hogy ugye azt mondják sokan, és általában ez az elfogadottabb vélemény, hogy ugye az Új Testamentum, ugye ott az egy isteni kinyilatkoztatásnak tekinthető, amitnél az ember csak egy közvetítő közeg volt, ugyanakkor, amit már a későbbiekben a tanítványok által, illetve mások által, illetve a tanítványok által megszületett, azok már egyértelműen emberinek tekinthetők, innentől kezdve annak az elfogadottsága vagy elfogadása, az már egy furcsa vagy nehezebb dolog, de én szerintem ezek a kérdések mind egy irányba mutatnak, és tényleg abba az irányba, hogy vajon mennyire mikre álljuk, és ezeket a dolgokat, ami a vallás, illetve a vallásnak a keretrendszere, hogy azt nem mondjam, és mennyire egy tőlünk független létező rendező erő, hogy azt mondjuk, vagy Isten, vagy teremtőnek a tőlünk független alkotása. Ezért jók a nem jók, tehát hogy ezért tűnik tisztábbnak mondjuk egy keleti megközelítés, ahol az ember tökéletességre való hajlama, ami meghatározza ezt, tehát őket sem igazán az iratok határozzák meg, hanem minél
közelebb próbálnak jutni a tökéletességhez, akár a virágoknak a nyírásában, akár egy tea elkészítésében, akár egy íjnak a kilövésében, ahol nem a cél a lényeg, hanem maga a tökéletes végrehajtás. Igen, csak ugye ez is kérdéseket vet fel, és nyilván hitet vet fel, hogy egyáltalán elérhető-e, mert én úgy tudom, hogy azt mondják, hogy azért nem feltétlenül érhető. Nem elérhető. Nem elérhető, így van, igen. Így van. Tehát ez... Egyébként nagyon érdekes, hogy pont egyébként a távol-keleti vallások úgy néznek ki, hogy az egyén tökéletesedésének irányába ható téziseik vannak, vagy abba látják ugye a vallásnak a lényegét. Ez most, hogy ez most hinduizmus, vagy buddhizmus, vagy kínai univerzizmus, nagyjából ezek teljesen egy irányba hatnak, taoizmus, mindegyiknél megvan az a törekvés, és ehhez képest pont ezek a társadalmak azok, ahol társadalmi szinten viszont az egyén, az úgy nem annyira érdekes, hanem ha arra gondolunk, hogy a japánok 22 négyzetméteres lakásban laknak, Kínában is inkább a tömeg, azoknak a mozgatása, azoknak az együttes ereje számít, ez nekem egyébként nagyon fura, és így nekem nincs megoldásom rá, vagy pont ez az, hogy ezt a tömeges társadalmat, ezt úgy lehet összetartani, jól, hogy mindenki belül a saját maga tökéletességével el van foglalva, vagy tökéletesedésével, kifelé ezért nem érdekes ez a téma, innentől kezdve tömegszinten kezelhetők az emberek. Itt jön megint képbe az, hogy milyen a társadalom, és a társadalom hogyan működik, és hogyan lehet biztosítani azt, hogy a társadalom működőképes maradjon. Igazából ehhez nagyon nagy mértékben kell egy hiedelemrendszer, és a hiedelemrendszerre lehet ráépíteni a vallást, a vallásra pedig az egyházakat, ami pedig már szabályok kapcsán fogja közre igazából az embereket. Ilyen szempontból két gyors példát hagy mondjak el. Az egyik az a Battlestar Galactica sci-fi sorozat, amiben az űrhajón is egyébként létrehoznak emiatt egy vallást, és ugye azt állítja a kapitány, Adam a parancsnok, hogy hát tartunk Caprica felé, az új világ felé, oda fogunk mi tartani. Nem tudom, láttátok-e egyébként a sorozatot. És elhiteti az emberekkel, hogy van valami célja az életüknek, de igazából az a célja az életünknek, hogy éljenek túl. Csak ehhez kell valami kevésbé megfogható dolog, ami a lelküket is arra buzdítja, tehát motiválja minden nap az életben maradáshoz. Illetve a másik ilyen dolog az egyházak kapcsán egy modernebb sorozatból, az pedig a Trónok harca, ahol egy egész évad van annak szentelve, vagy lehet, hogy inkább másfél, hogy bemutassa azt, hogy egy egyház hogyan növekszik fel egy vallás segítségével, ugye a Hét Királyság vallását felhasználva, nem is tudom, hogy hívták az ő egyházukat, akik így a homlokukba így belevésték a jelüket, és utána elvitték ugye a királyi család több tagját is, és arra használták ezt a hatalmukat, hogy hát befolyással bírjanak a város vezetésre. Ugye ez a klasszikus értelemben vett egyház, szerintem a legtöbbünkben ez jut eszünkbe, hogyha azt mondjuk, hogy egyház, hogy hát a búcsúcédulák, meg a népbutítás, meg a népvezetés, meg esetleg eszünkbe jut az államalapítás is, ahol ugye igazából egyházak csatáját is láthattuk, hiszen akkor még lehet, hogy sámánizmus lenne Magyarországon, hogyha sikerül Koppánynak megtartani az addig figyelembe vett apáról fiúra való öröklési dolgokat, de hát máshogy alakult. Nem egészen, hiszen Koppány a bizánci keresztény volt, és... Igaz, bocsánat, az így van, még előtte, akkor korábbról, amikor a kereszténység betört ezekre a területekre, akkor jogos az észrevétel, köszönöm. De két felekezet vitája volt akkor így is. Így van. Akkor gyorsan, amit ígértem, szóval reakció T-tipcsinek, csak annyit üzennék, hogy amit írt Gabi is neki, hogy Lévai Gábor, hogy nem jó a szavakkal való ilyen játszás. Én azt sem szeretem, amikor magyar szavakkal játszunk, hogy akkor az azért alakult ki, és akkor az ős magyar izé, és akkor a magyar nép a legnagyobb, meg hogy a reform igazából ezt jelenti, vagy azt jelenti. Pontosan azt jelent minden szó, amit azért alkottak meg, tehát azért használjuk, amire utalunk vele. Tehát nem kell itt ilyen mély jelentéstartamokba belemenni, pláne nem a latin kapcsán, úgyhogy ezzel mindenképpen óvatosan. Most azért, mert a vár az azt jelenti, hogy valaki vár, meg azért, mert ott van egy hegytetőn egy várom, az nem jelenti azt, hogy bármiféle kapcsolat is lenne a két szó között. Még akkor sem, hogyha valaki belemagyarázza, hogy az ember az vár egy helyben áll, és a
vár is, egy helyben áll, és akkor az fú, mekkora szuper ez a magyar nyelv, milyen csodálatos. Nem, különböző jelentéstartalma bír, ennyi. A másik az az, hogy amit szintén Lévai Gábor írt egy hozzászólásban, és ezzel én nagyon egyet tudok érteni, és egy kicsit visszacsatol arra, amit mondtam is, hogy a hit az igazából a nem látott dolgokban való reménység, és ugyanúgy hiszünk például az orvosban, amikor felírja a tablettákat, meg elmondja, hogy mit tegyünk, vagy akár a fitness edzőnk, amikor elmegyünk edzésre. Igazából mind hiszünk valamiben, csak kérdés, hogy meddig megyünk el, illetve meddig nem. Szerintem ez is pontosan így igaz, mert lehet, hogy azt mondja neked az orvos, hogy ekkor meg ekkor vedd be a gyógyszereket, de te nem teszed. Én emlékszem, nagyon nagy viaskodásom volt az utolsó 3-4 napban a feleségemmel, mikor májusban volt egy műtétem, hazajöttünk, minden rendbe ment, és egy hatalmas csomag ilyen injekciós véralvadásgátlót felírtak. Biztos ismeritek ezt, amikor magadat megszúrod be, és akkor biztos, hogy nem lesz probléma. És akkor így 6 napig szurkáltam magam, még a 7. nap is, de utána mondom, minek? Már eltelt egy hét. Meg ott helyszínben is kaptam helyileg viralvadásgátlót, és már tuti, hogy nincs el semmi gond, és akkor ő megmondta, hogy nem baj, fel van írva, azt mondta a doki, akkor csináljuk meg. Úgyhogy engedtem neki, és megvolt, de ugye itt is ez jön be, ez a kérdéskör, hogy mennyire hiszünk, és a hitet mennyire követi a konkrét tevékenység, ami ezt alátámasztja. Tehát, hogyha én hiszek a dokimnak, aki ezt tanácsolja, akkor miért nem teszem meg ugyanezt? És ez jelen van szerintem az összes vallással és egyházzal kapcsolatban is, mert hogyha mondjuk én hiszek abban, hogy Jézus feltámadt, vagy hogy Jézus tanításai azok tökéletesítenek, előrébb visznek, akkor tudom azt mondani, hogy ez egy élő dolog, hogyha én is igyekszem követni azokat a tanokat és elveket, amiket ezekből elsajátítottam. Talán bejátszás? Nem, mondja csak, és majd utána. Azért szerintem egy pár szót említsünk arról is, hogy a saját, a magyar ősvallással kapcsolatban tényleg egy pár szót, ami talán közelebb állhat a dologhoz, mint a többi többisten hites vallás, hiszen azt tudni kell, hogy a magyarok az ősidőktől kezdve, legalábbis amikor rovásos vagy valamilyen emlékeink vannak, ugye egy Istenben hittek, és azért ez nagyon sok hasonlóságot mutat a kereszténységgel. Ez a fajta egyisten hit. Ugye azt mondják, hogy a magyarok főleg a napban hittek, tehát a napnak az energiáját hitték a teremtő erőnek, és ez nagyon-nagyon fontos volt a magyarság szempontjából. Amit mondani akartam, említettél, hogy a magyar nyelv nagyon-nagyon fontos pár szava. Nem tudom, tudjátok-e, hogy mi a legfontosabb szó a magyaroknál? Tehát a történelmet tekintve, az ősi magyar nyelvet tekintve, melyik az a szó, ami kizárólag pozitív értelemben érthető? Ez, ha esetleg nincs tipp, akkor elmondom, hogy ez a szer szó. Pont ezt akartam mondani, én kiegészítettem van az, hogy szeretet. De... Pontosan azért, mert amiben a szer szerepel, az kizárólag pozitív és kizárólag építő. Ezért volt az, hogy például a legrosszabb dolog, hogyha valakire azt mondták, hogy szertelen. Nem az, hogy hülye, meg anyád, meg ilyenek. Ha valaki szertelen, akkor az a legrosszabb dolog volt, ami egy emberrel történhetett. Hiszen emlékeztek a régi iratokban, és úgy írták le, valaki írt a fiának, vagy a lányának, ott is azt írta, hogy szerelmes gyermekem. Tehát az R eleme, tehát magának az alap eleme, az ennek kell lennie, és ez a lényeg, hogy ez nem szabad azt mondani, hogy a magyar nyelv nem fontos, de ez a vár dolog. Nem is azt mondom, nem fontos, csak az, hogy ne akarjunk bele többet látni és túlmagyarázni, mert nagyon-nagyon sokan elkövetik ezt a hibát. Igen, tehát ezt amit elmondtam, ezt sajnos nem én találtam, kérem, több ilyen vallás. Igen, innentől kezdve egyébként, hogyha megyünk a meccsekre, én azt fogom kiabálni, hogy minden bíró szertelen. Egyébként, de ez remélem nem igaz az összetett szókra, mert nekem a kábítószer jutott eszembe. Meg a szertár.
De annak nem az alapja a szer, csak... De a szertár, hát azzal sincs semmi gond, mert nem, egyébként szertárban... Igen. Amúgy jogos, mert egyébként... a szerencsicsoki is finom, meg jó, tehát... hát ez az a lényeg, hogy aminek a szótöve a szer, így az van, így nárulag van. Pozitív és építő. Tehát igazán, igazán szentnek számít, és ami nagyon-nagyon fontos még, egy magyar szó, ami hasonló, az a kép. Ami szintén ugye a magyarok képben gondolkodtak, nem pedig ilyen matematikában. De majd ezt talán csináljunk erre egy másik műsor. Na, és akkor jó. Szerintem jöjjön egy bejátszásunk, arról még utána beszélgetünk egy 10-15 percet, és akkor utána zárjuk ezt a ma estét. Szóval egy 3 perces videóbejátszás az Ó testvér, merre visz az utam című filmből. Kérlek, lelkekre. Uram, hadd lássam a lányaimat. Régóta vagyok külön a családomtól. Tudom, hogy a gőg bűnébe estem. Bocsáss meg, hogy hátat fordítottam neked. Bocsáss meg. És segíts rajtunk. A családom kedvéért, Tomiért, Delmárért és Pítért. Hadd lássam a lányaimat. Segíts, Uram! Ne butáskodj! Mondtam, hogy el fogják árasztani a völgyet! Nem, dehogy én! Isten megkönnyörült rajtunk! Azért látszik, hogy délről jöttetek. Dohánylevél van az agyatok helyén. Tudományos magyarázat létezik arra, hogy mi történt. Nem a dal mentett meg az akasztófa alól? Hát, minden emberi lény imádkozik, amikor fél. De ezt a völgyet elárasztották, hogy vízenergiával lássák el az államok. Igen, uraim! A dél most megváltozik. Mindent villamosítanak, és mindenért fizetni kell majd. Eltűnnek a régi babonák, mendemondák és a régi módi hiedelmek. Most egy szép új világ jön el, ahol mindent elektromosság üzemeltet. Igen, uraim, a racionalitás kora, mint egykor a franciáknál, hamarosan eljön. Na hát ez lett volna a jelenet. Még amit nem másoltam ki, de szerintem ide tartozna, az a Simpson család egész estés filmjébe van, amikor jön egy búra, befedi a várost, és rájönnek az emberek, hogy itt a világ vége, és akkor az egymás mellett lévő templomból és a kocsmából egyszerre kifutnak a bentartózkodók, helyet cserélnek, és visszafutnak. Szóval, aki eddig imádkozott, az bemegy, hogy akkor most már az utolsó percekben azért igyon egy kicsit, meg szórakozzon, aki pedig eddig ivott és szórakozott egész életében, az bemegy, hogy egy kicsit igyon. És ugye Józsi, te mondtad, amíg néztük ezt a 3 perces jelenetet, hogy zuhanórepülőn nincs ateista.
És egyébként a szex nem jut eszébe senkinek. Bár igaz, igazából nemzési célzattal már fölösleges, de... Hát emlékszem, de nekroidék csinálták azt a filmet, amikor azt hitték, hogy mindjárt robban az atombomba, és akkor mindenki úgy határozott, hogy egy sátorba bebújik. A Daninak mondom, hogy ez az Ó testvér merre visz az utam című ironikus, szatirikus filmből, ami egész jó kis vígjáték. Úgyhogy ajánlom figyelmetekbe. Szóval érdekes ez a hitkérdés szerintem, hogy amit mondtam is, ugye, hogy valaminek történnie kell az életünkben ahhoz, hogy valódi hitről beszélhessünk utána. De vannak ezek a pillanatok is, amikor annyira nehéz helyzetben vagyunk, hogy mindent latba vetünk. Tehát, hogy az összes istenséget, akiről valaha hallottunk, elsoroljuk a nevüket, még lehet, hogy azt is mondjuk, hogy a sátánnal is lepaktálunk, csak valami történjen, valami változzon meg. És nem is ez benne a furcsa, hanem az, hogy utána mennyire hajlamosak vagyunk elfelejteni mindezt, és éljük ugyanúgy az életünket tovább. Hát én ennek pont egy ellenkező példáját tudom mondani, megint csak szegény megboldogult nagyapámat hozom föl példaként, aki a Donkanyariban volt, és egy orosz fogság után gyalogosan hazatért, tehát nem úgymond szervezetten, bár valószínűleg szervezetten senki nem jött haza, a szó mai értelmében legalábbis semmiképpen. Ő azt mondta, hogy ami ott történt, és ahogy történt, ő neki így kételjei támadtak egyébként így a Istennel kapcsolatban. Ezért ő, bár nem volt ateista egyébként, és én kérdeztem tőle, hogy akkor most azt mondja, nem, hitem az van, de már nem tudok elmenni, én a templomba, és itt megint csak a hit, egyház, stb. Kérdése van. A másik pedig azt mondta, hogy na most innentől kezdve katona nem lehet a családban, mert ő ezt így nagyon sok generációra letudta, és ez sikerült is. Nem trollkodásban mondom, 70 percig voltam katona, de addig voltam. Egyébként egy baromi jó paródia, főleg a vallás, nem is a vallások, az egyházokkal kapcsolatban, a Brian élete. Igen. Tehát az ő papucsa, emlékeztek, amikor hogyan alakulnak ki a szekták? Hát a palesztin felszabadítási népi mozgalom. Nem a Júdea népe front, vagy a Júdea. Vagy Júdea népe front, igen, bocsánat. Júdea népei front. Igen. Tehát, hogy azt mindenféleképpen meg kell nézni, és úgy kell nézni, hogy tényleg nem viccel, tényleg így alakulhattak ki különböző szekták. Igen, meg hát azért tényleg azt tudom mondani, hogy ne, tehát aki vallásos, és aki hívő, most bármelyik értelmét is használjuk ennek, azt kérem, hogy ne sértődjön meg ezeken, mert ez persze karikíroz nyilván, és nyilván túloz, de tényleg valami hasonló dolgokról beszélhetünk itt. Ugyanis például most annak idején, ugye Heródes leginkább miért volt berágva Jézusra, hogy ilyen szépen fogalmazzam meg? Azért, mert Jézus azt mondta, hogy ő nem a kiválasztott népnek hozta el az Istent, és hogy új szövetséget kell kötni, hanem mindenkinek. És már nem tetszett ugye a zsidók királyának. Szerinted Pilátusra gondolsz, nem Heródesre? Hülyeséget beszél, bocsánat, Pilátusra. Heródes vette meg a gyerekeket, ugye. Majd, bocsánat, igen. Majd 4 hónap múlva felevenítjük, hogy mi is történt. Elvéletileg decemberben, ami igazából igen. Nem is december, igen. Meg nem is bocsánat, évszám, de nem baj. Igen. Bocsánat, teljesen ökör vagyok. Tehát, hogy itt nem, ez is egy olyan... Pilátus féltette a hatalmát. Tehát erről van szó. Igen, ez is egy ilyen momentum, holott igazából nem lát, így igazából ma már nagyon nehéz ezt érteni, ugyanakkor, amit te mondtál, féltette a hatalmát, na ezt már értjük. És ugye ebből kialakult egy kereszténység, holott, ha ott valamilyen más
módon viszonyul ehhez a kérdéshez, akkor lehet, hogy teljesen más lett volna az egész történet. Nem tudom. Ez, de az ember alapvetően önző, és szerintem mindegyik vallás, illetve mindegyik egyház valamennyire megállapodik abban a kérdésben, hogy az ember nem tökéletes, hogy ezt most úgy nevezi, hogy bűnösnek született, vagy nem tudja úgy megcsinálni a dolgokat, ahogy egyébként kellene, az most mindegy, de valahogy megállapodik benne, hogy nem tökéletes az ember. Innentől kezdve nagyon egyszerűen be lehet látni már az ókortól kezdődően azt, hogy amint valamilyen hiedelemrendszer megjelenik, az kihasználható azok ellen, akik abban a hitben vannak, és akkor, hogyha már egyszer ide kapcsoltuk a labdarúgást, akkor most is ide kapcsolok. Hogyha te úgy gondolod éppen az aktuális kluboddal, a kluboddal kapcsolatban, akiknek szurkolsz, hogy te a szíved lelked beleteszed, és jön egy olyan klubvezetés, amelyik nem éppen abba az irányba viszi a klubot, ami hosszú távon garantálja a fejlődést és az előrelépést, akkor melyik táborba tartozol? Abba, aki nem foglalkozol vele, és elnyomod ezeket a dolgokat, vagy abba, aki felszólalsz ellene, és azt mondod, hogy ez így nem oké, és akár annak árán is, hogy elkezdesz már nem járni a mérkőzésre, sőt, akár kiszeretsz a saját klubodból. Tehát, hogy hol van vajon ez a határ, és ezt fel lehet ismerni, és azt lehet mondani, hogy hát simán egy klub élére odajön olyan személy, aki nem is lenne odavaló, mert tudja, hogy nagyon sok olyan van, aki akkor is megmarad a hiténél, és akkor se fogja azt mondani, hogy ő most nem jár meccsre, és építhet arra, hogy van ugyanúgy több ezer szurkolója még mindig. Ezt nagyon átérzem, és bocsánat, azonnal nagyon gyorsan elmondom, ezért kétélű és nagyon, nagyon könnyen kihasználható az a mondat, hogy a szurkoló, hogy ne csak akkor szurkolja, amikor siker van, hanem akkor és különösen akkor, amikor nincs siker és nehéz a helyzet a klubnál. Tehát nehéz a csapatod helyzete. Ez nagyon kétélű, és sok vallást egyébként egy hasonló módon használnak az emberek ellen, vagy megtévesztésére, vagy terelgetésére, vagy össze- vagy szétterelésére. Egy dolgot kijavítanék, a zsidók önmagukat nem kiválasztottak, hanem választott népnek hívják. Így van. Mindenki, kérem szépen, hogy tartsa, tehát hogyha erről beszél, akkor nem kiválasztott népnek, hanem választott népnek tartja magát. Hát nagyon remélem, hogy nem csapja ki a biztosítékot, amit most fogok mondani, és remélem nem tiltja el a YouTube meg semmi ilyesmi, és nagyon remélem tiszta szándékkal mondom, hogy ez miért a... Ezt el kell mondani, és ez a több ezer évvel ezelőtti gondolkodásmódnak az eredménye. Tehát mondom még egyszer, nem akarok semmilyen izraelitát megbántani. Nekem ezt a magyarázatot hivatalos forrásból adták. Ez azért választott nép, mert nem a sok egyformából kiválasztok egyet, hanem eleve a választott nép. Így van, így van. Tehát az eleve elrendeltséghez tartozik, igen, a zsidóság, igen, nem, igen, pedig, igen, ahhoz, igen, hogy mi most azt mondjuk magunkról, hogy vannak olyan vallások, amelyik azt állítják, hogy csak ők és egyedül ők üdvözítenek. Szerencsére egyébként elég kevés ilyen egyház van, és aki ezt állítja magáról, az leginkább a kisebb jellegű csoportosulások vagy szekták. Általában azért majdnem minden vallás, vagy majdnem minden egyház egyetért abban, hogy nem csak az abban az egyházban tagok, járók és abban az egyházban megkeresztelkedettek és oda tartozók azok, akik üdvözölhetnek. Na most ebben az esetben... Maximum az a legjobb út. Igen, igen, vagy onnan a legkönnyebb, mondjuk. Igen, így. Igen. De a zsidóságnál pont erről van szó, hogy ott a biblikus gyökerekből is és az egész társadalmi szempontból is, mint nép is, és ez emiatt nagyon sok mindenre feljogosítva érezték, vagy érzik egyébként magukat, ami lehet jó is, meg lehet nem is. Viszont választhat arra, hogy miért alakult ki nagyon sok más nép és nemzet a zsidókkal szemben állóan egy ilyen fellépése. Az ellenszenv. Igen. Nagyon sokan nem tudják, hogy például mi a különbség, vagy honnantól válik ketté, úgymond, az izraelita vallás és az iszlám. Sokan nem tudják, hogy egy rohadt nüanszon múlott az egész. Nagyon kicsi nüanszon múlott. Az, igen, hogy egy örökösödési folyamatban Izsák vagy Izmael az, aki a hivatalos képviselője a családnak.
és ezen képesek, mint egy otthoni családi vitából kialakulna, hogy kiörökölt többet a apukád után, csak mondtam valamit. Magyar államalapítás, ugyanez? Igen, igen. Tehát ott az ősi jogrendszer az, hogy a fiatalabbik testvér örökli meg a trónt, vagy a fia. De a nagy egyházakarás is. Unitáriusok, nem unitáriusok, hanem Szent Háromság. Tehát, hogy van egy alapvető kérdés, és akkor szavasz. De hát ez egyébként nem újdonság. Jó. Csak nem tudom befejezni. Igen, mondd. Na, de és ez a legrosszabb verzió pedig az, amikor mindezt nagyon-nagyon rossz dologra használják, mint például a Hitler által elkezdett árjalás kezdemény, aminek bele sem merek gondolni, hogy mi lett volna a vége. Tehát ez amikor már a politikának és spirituális jelentőséget akarnak adni, és ezzel önmagukat választottnak, illetve a másik választott népnek, illetve a választott néptek tartják magukat ellenpontként, ez a legrosszabb verzió, és itt már olyan erkölcstelen szabályokat állítanak be helyesnek, mint a mások eltiprása, a másik meggyilkolása, a másik javainak elvétele azért, mert én vagyok az, aki az eredeti. És ez azért fontos, amit most elmondtál, mert hogyha ezt megértjük, és tudjuk, és látjuk mondjuk a történelemben, hogy az ókorban is folyamatosan ez történt, akkor megértjük azt, hogy amikor van egy zsidó nép, és eljön, ugye úgy is nevezték, hogy a zsidók királya, érkezik egy Jézus, aki pont zsidó, mert zsidó vérvonalból érkezik, végigkövethető, az evangéliumok eleje leírja ugye a nemzetségeknek az alakulását, hogy Jézus kiktől származik, ugye Dávidig visszavezetve, és azt mondják, hogy már pedig nekünk nem vagy a királyunk. Már pedig mi kidagadunk, sőt, keresztre feszítünk. És ezt azok a vezetők mondják, akik vezetik a népnek az egyházat, ugye a farizeusok, hogy már pedig itt csináljunk már valamit. Hát ez nem jó sem Rómának, sem a zsidóknak. Hát ilyen nincsen, hogy ezt eltörli, ezt a fajta kiválasztottságot. Tehát hallottátok, azt mondja Jézus, hogy hát mostantól nem ti vagytok a kiválasztott nép, hanem mindenki. Hát ilyen nincs. Hát mi akarunk azok maradni, és ebből fakad az egész dolog. Tehát ugye Jézus elmondta, hogy most már nem, nincs ilyen. Azzal, hogy ő kereszthalált hal, feltámad, utána nincs ilyen jellegű elkülönítése senkinek, sem népnek, sem személynek. És nyilván ez sok ezer éven át tartó kiválasztottság után nem biztos, hogy olyan kellemes érzés. Hát egyébként azt azért vegyük itt figyelembe az adott kor, hát ha azt nem mondjam, geopolitikai viszonyait, meg azt a szituációt, amiben akkor létezett az emberiség, és a Közel-Kelet már akkor sem, bár a mainál sokkal inkább dúskált egyébként földi javakban, tehát azért ott a völgyekben, és sokkal dúsabb növényzet, stb. Volt, de akkor is már az erőforrásokért nagyon komoly és kiélezett harc ment. És ha azt mondják, azt mondja valaki, hogy akkor innentől kezdve nincs választott nép, hanem mindenki, akkor vajon nem logikus most egy állam részéről, egy uralkodó részéről, hogy azt mondja, hogy hát ez veszélyes ránk nézve. Hát akkor én hogy mondjam a népemnek, hogy védjük meg magunkat, vagy akár igázzuk le a szomszédainkat, mert ott, nem tudom, dúsabban termő talaj van, és egyebek, szóval ezek, például a tisztátlan állatadisznó annak a húsának a nem megevése. Ugye a között, a klimatikus viszonyok között nem lehet az akkori kor technológiai színvonal mellett nem lehetett tartósítani. Innentől kezdve nyilvánvaló volt, hogy megbetegedéseket okozott nagyon rövid idő alatt, hogyha mégis valaki ilyen disznóvágásba torkollott volna, mert hogy szárítással és egyebekkel lehetett tartósítani, de ilyen módszerekkel. Tehát, hogy ezeket mindig azért figyelembe kell venni, mert ezek, például ugye, ezek a dolgok, ezek történelmi
dolgok már, ezek nyilván felépült rá egy hitrendszer, nagyon sok magyarázat, nagyon sok hozzáfűzés, nagyon, nagyon burjánzó irodalom keletkezett belőle, de mégis ennek a magja az nyilvánvalóan történelmi tényeken alapuló dolog. Tehát ezért gondolom azt, hogy azért mindig ezeket a helyi és az adott kornak megfelelő viszonyokat azért mindig figyelembe kell venni. Hát a befolyásolása többek között a tömegnek az akkori médiumok által, hogy Barabás volt az, akinek a túlélését követelte a nép, és nem pedig a mindenkinek jót akaró Jézus, aki soha senkinek nem ártott. Aztán ezekhez a népszokásokhoz hozzátartozik még a körülmetélés is, aminek nagyon komoly természettudományi megfigyelés az alapja. Nem tudom, tudjátok-e, hogy mi az alapja. Hogy miért pont a 8. napon történik. Hát mert akkor a legfájdalommentesebb. Nem. Akkor kezdődik az embernél a véralvadás folyamata. Ha. Tehát, hogy egyébként előbb azért nem lehetne megcsinálni, és ugye ennek a pusztai népnek a igazán egy higiéniai oka volt ennek az egésznek. Bilány. A 8. napon kezdődik a véralvadás az embernél. Hát mert az első 7 nap ugye az foglalt. Bocsánat. Jó, hagyjuk is el. Csibu? Na, hát igazából közben itt beszélgetek cseten is. Több minden felmerült. Érdemes, tehát hogyha valakit érdekel a kereszténység, akkor mindenképpen ajánlom, hogy nézzetek utána legalább annak, hogy az evangéliumok azok hogyan fogadhatóak el történelmi dokumentumként, vagy a Biblia könyvei hogyan fogadhatóak el történelmi dokumentumként, Jézus létezése hogyan fogadható el történelmi tényként. Keresetek utána, nem biztos, hogy az, amit mi mondunk, az mindenben fedi a valóságot, nyilván mi is más tudásokat próbálunk összegyűjteni, és nyilván van egyfajta hitbeli meggyőződésünk, ami ezt erősíti, ahogy biztos vagyok benne, hogy mindannyiótoknak van hitbeli meggyőződése. Egyetlen egy kérdés maradt még, amiről előzetesen beszéltünk. Aki ateista, az hívő? Lehet. Én azt gondolom, hogy lehet. Méghozzá lehet, hogy ezt önbizalomnak hívják. Ez lehet akár túlzott, akár nem túlzott, de minden esetre kirívó. Van olyan ember, aki csak is és kizárólag saját magában hisz. Pont most néztem egy Overlord című filmet. Egy furcsa volt, de hogy mindegy. Itt ugye a második világháborúról volt szó, és, de mindegy, a lényeg, hogy ott az a katona, aki így vezette azt a csapatot, akinek a történetét végigkísérte a film, ő azt mondta, hogy ne bízd meg senkibe, csak magadba, ha másban bízol, akkor meghalsz, és nem számíthatsz csak saját magadra. Egyébként nem érte túl, most de teljesen mindegy a történet szempontjából, illetve én azt gondolom, hogy az ateista olyan szempontból lehet hívő, hogy ő hihet valamiben. Mindig. Tehát most az, hogy nem egy Istenben, hanem, és nem is egy idolban, hanem abban, hogy, és pontosan emlékszem, hogy 30 évesek voltunk az én egyik nagyon jó barátommal, amikor egyszer csak egymásra néztünk, minden további nélkül, pedig nem is arról volt szó, azt mondtuk, hogy te figyelj, én itt adtam föl, hogy én valaha is milliárdos legyek. Mert addig az volt a fix ideánk, hogy ez nekünk egyszer meg lesz. És ebbe hittünk. Tehát ez egyfajta hívőség szerintem azért, még hogyha nem is vallásos értelmű, persze. Én szerintem a hit, az persze én is azt gondolom, hogy ez egyfajta hit, mindig kell az embernek egy kapaszkodójának lenni. Mert hogyha ott állsz anélkül, hogy teljesen hit nélkül állsz, és nem hiszel semmiben, akár még a hit nélküliségben, valami kapaszkodó mindig kell, mert az embert ez átsegíti ezeken a nehéz dolgokon. Itt, amikor például arról beszéltünk, hogy milyen célja lehet Istennek velünk,
vagy hogyan határozza meg például az életünket, akkor sokakban most felmerülhet az, hogy itt az elmúlt napok tragédiája, hogy szerencsétlen Luis Enriquének, vagy akár még az általam ugyan nem szeretett zeneileg, de apaként, együttérzőként vagyok az LL Junior, ahogy meghalt a kisfia. Tehát ilyenkor ezekben az esetekben kell az embernek, vagy van igazán választás elé állítva, hogy miben hisz. És ez ilyenkor, az ilyen esetekben biztos, hogy kapaszkodót ad az embernek, még ha ez borzasztó tragédia is, és nem tudom, hogy tudja feldolgozni, az ilyen esetekben mindenféleképpen segítséget nyújt akármilyen hit ezzel kapcsolatban. Még ha esetleg fenntartása is lehetnek, hogy ugyan mit árthatott egy 3 éves gyerek, hogy ilyenkor azt szokták mondani, hogy elvette az Isten, de a fene tudja pontosan, hogy mik lehetnek a céljai. És ezért ilyenkor gondolkodom el rajta, hogy mennyire kis pont vagyunk mi ebben az egészben. Ha előre elrendeltetett mindenkinek az élete, akkor ez így borzasztó, hogy valakinek csak 3 év adatot, aztán lehet, hogy ez volt vele a cél. Tehát ilyenkor most az adás végére teljesen összezavarja az ember elmét egy ilyen gondolatmenet. Én még egy dolgot szeretnék mondani ezzel kapcsolatban, és teljesen idevág, majd nézzétek meg, vagy hallgassátok meg. Zorántól az Apám hitte, vagy Apám hite című, bocsánat, Apám hitte. Hitte. Című számot, ott a refrén, nem tudom zeneileg kinek tetszik, kinek, mert mindegy, a szöveg az igazán érdekes, és az érdekes a szövegben, hogy ő nem mondja ki azt, hogy ő végül is hisz egy valamilyen rendezőelven, vagy Istenben, vagy akármiben, hanem mindenféle dolgokat mond, de azzal valójában azt mondja, hogy neki végül is van egy erős hite a pozitív dolgokban, a jó dolgokban, a számára kedves dolgokban, és szerintem ez már hit. Egyet még javasolnék itt az adás végén mindenkinek, aki egy kicsit is magyar érzelmű, el kell menni Erdélybe, el kell menni az Úzvölgyébe, vagy kell beszélni olyan székelyekkel, akik még megélték az előző rendszert, és akkor azt tudod magadról mondani, hogy én is hiszek a Hiszek Egyben. Ez az én zárszavam. Még nem akarom fejteni a zárszónak, mert sok minden előjött meg még a ateizmussal kapcsolatban. Ezt nagyon-nagyon fontosnak éreztem még tisztázni a mai adásban, hogy az ateizmus is hit. És online Tónival sok mindenben nem értek egyébként egyet, nem csak most, máskor sem, de most nagyon olyat írt, amit nagyon fontos tisztázni. Vannak az ateisták, és vannak az agnoszticizmusok. Vagy az, aki agnosztikusnak vallja magát. És a kettő között óriási különbség van. Ugye az ateista, az benne van a latin szóban is, ugye a teosz, az Isten, azért igazából mindenki teista, aki hisz egyfajta teremtőben, vagy egyfajta Istenben, az a pedig ennek az ellentéte, ateista, aki pedig azt mondja, hogy nem, már pedig nem létezik. Aki ezt vallja, hogy nem létezik ilyen jellegű külső erő. És vannak az agnosztikusok, akik pedig azt mondják, hogy nem lehet megállapítani, nem tudható, és ezért ők sem tudják. És ezért inkább ez a fajta tartózkodás a kérdésben, hogy én nem mondom azt, hogy van vagy nincs, nem tudom, lehet, hogy nem is foglalkozok vele, vagy lehet, hogy keresem, de nem találok rá sem egyikre, sem másikra olyan erős dolgot, ami miatt azt tudnám mondani az egyikre vagy a másikra, hogy úgy van, vagy nincs úgy. Szóval ez egy nagyon fontos különbség itt, és ezt jó tisztázni mindenkinek, mert én nagyon nem szeretem ezt sem, amikor valaki azt mondja, hogy ő ateista, nem tudja, hogy mi van, hát akkor nem ateista vagy.
Úgyhogy ez lényeges. A másik pedig vannak olyanok a cseten, üdvözlünk titeket is, és örülünk a ti hozzászólásaitoknak is. Nem akarunk teológiai vitát folytatni ebben az adásban, semmiképpen sem. Tehát lehet még amúgy is kevesek lennénk hozzá. Mi is elképzelhető az is, sőt, biztos vagyok benne, hogy okosabbak is vagytok nálunk egy-két teológiai kérdést illetően, de most nem ez volt az adásnak a célja, hanem az, hogy picit beszélgessünk olyan témáról is, amiről egyébként ritkán szólalunk meg. Nem csak mi hárman, négyen, hanem egyébként is, mert keretbe foglalva az adást, én úgy élem meg, hogy maga az, hogy vallásosak vagyunk-e, hiszünk-e valamiben, már önmagában abban, amit mondasz, és nagyon örültem neki, Szabolcs, hogy felhoztad ezt a Zorán költeményt, Zorán dalt, mert nagyon-nagyon szeretem ezt az éneket, hogy mindenkinek megvan az a fajta dolog, amiben hisz, amilyen hiedelemmel rendelkezik, és szerintem alapvetően meghatározza a mindennapi rutinunk, a cselekedeteinket, az is, hogy mi erre a válaszunk. Például akár egy ilyen halálesetre, hogy hogyan reagálunk rá, hogyan tudjuk elengedni, hogyan tudjuk feldolgozni, hogyan gondolunk az élet egyéb fontos dolgaira, adott esetben szomorú dolgaira, akár például egy halálra, vagy bármi egyébre, alapvetően ez meghatározza, úgyhogy ezért is gondolom azt, hogy érdemes volt erről ez a beszélgetés. Én annyit szeretnék még mondani, és most ütött szöget a fejembe, ahogy mondtad, és ez már régóta foglalkoztat, a halál kérdése. Még egy, amit Józsi mondott, hogy ugye az összes vallás azért azt mondja, hogy szeretet, türelem, elfogadás, stb. És még egy nagyon fontos dolog van. A haláltól való félelemre valamilyen megoldást kínál, akár az újjászületésben, akár a nirvánában, akár a pokolban és a mennyben testesül ez meg, de ez valahogy mindig megjelenik. Nyilván ez az egyik legősibb félelmünk értelemszerűen, és ez is egy olyan bocsánat, ez is egy olyan veszélyes dolog, hogy onnan még a tényleges halálban még nagyon nem érkezett vissza senki, és nem tud beszámolni, ergo nem ellenőrizhető, tehát csak is hittel fogadható el az a vallásoknak ez a része, vagy ez a fajta dolga. Ugyanakkor én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos tényleg a vallásokban, és ennek a szélsőséges esetében, amit Józsi mondott, hogy a nehéz helyzetekben, a rosszban valamilyen támpontot ad. Nem biztos, hogy effektíve segít, csak tudsz valamihez igazodni, tudsz valahogy túllendülni, át tudod élni, át tudod vészelni, és valamiféle igazi, vagy nem igazi, általad képzelt, vagy tényleges perspektívát tud mutatni, de az a lényeg, hogy a jövőt, és ez nagyon fontos, tehát a jövőben, végülis a jövőben fogsz hinni, és el fogod tudni fogadni az elmúlást. Ez egy alapvető meghatározója az életünknek. Szerintem csak sokan, tehát azért is mondom, hogy nem beszélünk róla, nem mondjuk ki, tehát hogyha a vallás nem is tabu, szerintem a halálról való beszélgetés az mindenképpen az. A halálnak a feldolgozása, az annak kapcsán a gondolatiság az. Ott már inkább azt mondják az embernek, hogy hát akkor menj vele pszichológushoz, vagy keresd meg egy pszichiátert, és akkor kibeszélheted magadból a gondodat. Nyilván ilyen szempontból is én azt gondolom, hogy még hogyha nem is valós az a dolog, amiben hiszünk, akkor is vannak olyan jellegű pozitív hozadékai az életünkre, amik előrébb visznek, vagy előrébb vihetnek minket. Tehát én mindenképpen ilyen szempontból egy pozitív dolognak tartom azt, hogyha valaki megtalálja a saját hitét, legyen az bármiben is. És én így az adás végén már túllógtunk majdnem fél órával a tervezett időnek, de így az adás végén ezt kívánom mindannyiótoknak, hogy találjátok meg, vagy hogyha már megvan, akkor erősödjetek meg abban a hitben, amit ti meg tudtok élni nap mint nap, mert annál tényleg nincs igazán jobb.
Úgyhogy ami fontos itt szerintem még egy dolog az az, hogy úgy éljük meg mindannyian a hitünket, és ez tényleg az összes felekezetre, egyházra, vallásra vonatkozik, hogy azzal másokat ne molesztáljunk semmilyen jelleggel. Tehát most a molesztálás szón mosolyogsz, vagy? Nem, csak az, hogy nem tegnap is becsöngettek. Igen, tehát ez ilyen rendszer. Igen, az én se szeretem. Én se szeretem ezt a fajta erőszakosságot, leszólítást, megszólítást. Tudom, hogy valahogy át akarják lépni az ember komfortzónáját, de azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog, amit mindenkinek magának kell megélnie, megtalálnia, megtapasztalnia, és utána nem zargatnia vele másokat, hanem együtt megélni azokkal, akik szintén hasonlóan gondolkoznak. És egy ilyen beszélgetésben el lehet mondani, hogy ja, egyébként igen, most adománygyűjtés van, és akkor adok egy PayPal számlát mindjárt, és akkor lehet küldni a támogatásokat, hogy legközelebb is megtarthassuk szászunkat, elfújjuk a gyertyát, és akkor vége a streamnek. és akkor nem tudom, jövőre melyik csapat legyen az NB1-ben. Aki többet fizet, azt elintézzük, hogy ott legyen, tehát vannak kapcsolataink. Na, van-e még gondolatotok? Igen, nem akartam ezzel a halál dologgal, de nagyon jókat mondott a Szabolcs, hogy én egyszer tényleg kíváncsi lennék, elmennék beszélgetni egy ilyen hospice házba, ahol azok az emberek vannak, akik már tudják magukról, és talán belőlük lehet, láttam egyszer erről egy dokumentumfilmet, és ezek az emberek nem voltak boldogtalanok. El tudták fogadni, és talán egy ilyen beszélgetés sokat segíthetne másnak is ezekkel az emberekkel. Ilyen, ami nem halál, de számomra nagyon távol, és nagyon becsülöm azokat, akik képesek ezt a munkát is végezni, akár egyház miatt mennek, akár pedig valamilyen alapítványon keresztül, az a börtönmisszió, amikor például életfogytiglan elítélt olyan törvényileg is bűnösökhez mennek el, és nyújtanak nekik valamilyen lelki jellegű támogatást, akivel én szóba sem mernék állni, vagy nem is akarnék. Tehát... Hát igen. Na, hát reméljük, tetszett nektek ez az off-topic adás. Van már tervünk a következő műsorokra is. Valószínűleg lesz egy olyan, ahol hasonlóan tabu témáról beszélgetünk, az pedig a pénzügyek, gazdaság és az ezzel kapcsolatos dolgok, akit az érint, illetve valószínűleg lesz egy olyan adásunk is hamarosan, ahol pedig a kivándorlással, külföldi munkavállalással foglalkozunk, hova mennénk ki szívesen, vagy egyáltalán kimennénk-e külföldre, mit gondolunk azokról, akik kimentek, és így tovább. Ez most szerintem egy közkedvelt téma, mi megpróbáljuk majd a mi részünkről megfogni, úgy, ahogy ezt is. Reméljük, hogy tetszett nektek. A következő, nem is adásunk, de fontos esemény az ugye holnap este játszunk barátságos válogatott mérkőzést. 20-30? 20-45? Hát most így valahol ott. Hogyha 20-30-kor a tévé elé jutok, akkor biztos látjátok még. És utána vasárnap lesz nem forduló kibeszélő, hanem egy kis ilyen válogatottal kapcsolatos, meg heti témáknak a kibeszélője. Utána nem is tudom, hétfőn lesz szerintem a szlovákok elleni nagy meccs. Azt már én most nagyon várom, tehát az lesz az igazi mércéje annak, hogy mi lesz itt az Európa-bajnokság kapcsán. És utána szerintem jövő héten, szerdán lesz egy BL adásunk, az első az idényben, hogyha minden összejön a tervek szerint. És akkor utána azt követően vasárnap forduló kibeszélő, és utána valahol talán ide 3 hétre lesz majd a következő off-topikunk. Hogyha tetszett az adás, mindenképpen iratkozzatok fel, és lájkoljátok, és írjátok meg utólag is kommentben, hogy mi a véleményetek a műsorról, illetve a vallásokról, egyházakról, milyen gondolatok születtek az adás során. Sámánhegynek pedig köszönjük itt a végén ezt a kis adományt. Igyekszünk megfelelően jó dolgokra fordítani. Szép estét nektek, sziasztok! Sziasztok! Higgyünk! Higgyünk Isten veletek, barátaim! Isten veletek! Sziasztok! Sziasztok!